Szintén itt vagyunk a lekvárba. Megint baj van a lekvárral. Süllyed a technika. Megpróbáljuk kiszedni őket. Egyet már kiszedtünk. Már kínál a szárazon. Most jön a következő. Gyerünk, gáz neki! Passzoljon! Ajjajjajjajjajjaj! Letörött a szem! Nem bírja, nem bírja. Újra próba. Nagyon beragadt. Már kijött a víz alatta. A másikra kell akasztani. Újra próbálkozunk. Hullik a technika szétfele. Na, újabb próba. Most mi fog letörni? Húzzad előre, meg adjon hátra. Hú, már nagyon felakadt. Gáz neki, hadd menjen, hadd menjen! Ez az, kihúzza, kihúzza. Húha, már kijött a víz a gép helyén. Jó, ezt még itt kihagyjuk majd, mert ezt nem lehet megcsinálni. A kurva anya, feljött a víz. Jó van, majd a kombinátoros is hadd kaparjon benne egy kicsit.